Hol volt, hol nem volt. Volt egyszer egy szépséges kádi jelölt, Tálas Ádám. Ám ezen a kádi jelölten egy rettenetes átok volt, amit csak május 26-án a kádi választás oldhat fel. Ádám egy csodálatos helyen várta 26-át, a könyvtárban. Elérkezett a nap, és Tálas nem vált kádivá. Ekkora egy rakás. Ilyen is csak a mesékben van. Orrán, mi van a nőkkel? Ne is kérdezd! El kéne kezdeni már a kádit, srácok. Hagyjuk már, míg ráérünk. Tényleg el kéne már kezdeni. Jó, akkor mondjatok valami kampányt, mit csináljunk? Óvatosok a többi osztály. Valami jobb? Inkább hagyjuk a az egészet. És itt csinálnánk valami programot a kisebbeknek, vagy valami rendesen kampányolnánk. Jó. Tálas, nem kéne annyi könyvet olvasnod. Majd én azt eldöntöm. Nem, Tálas, ne olvass ilyen erős könyveket. Még ez belefér. Tálas, ezzel meg jól vagy? Tálas, Véget. meghalt. Ennyi. Tálas. Lépj közelebb, gyermekem! Élek, csukd be magad után az ajtót! Éreztem, hogy nem kellett valami az utolsókra. Hol vagyok? Hát ez maga a Mennyország. Nagyfiam, itt még a lábatlan emberek is tudnak futballozni, mert én megtanítom őket. Mert tudod, a világ egyik legnagyobb törvénye, hogy mindenki tehetséges valamiben. Mondjuk rólad nehezen képzelem el, de szerintem azért nálad is találnánk valamit. De azért álljunk már meg egy pillanat. Mennyország! Hát ez meg mi volt? Hagyja. Csak hangosan gondolkodtam. Zenetanár úrtól tanultam. Ja. Töri órán. Igen? Tőlem tanultad! Na szóval olyasmit hallottam, hogy te szeretnél visszakerülni a földre? Hát, igen. Amennyiben kádinak kell lennem. Nem olyan egyszerű dolog ám ez, de megoldható. Megoldható méghozzá úgy, hogy a könyv túladagolásod okán bekerültél a Mennyországba. Vagy legalábbis annak kapujába, amit becsuktál magad után. De, hogy visszakerülhess a földre a halandó emberek közé, ahhoz meg kell mentened az osztálytársaidat. Méghozzá a legnagyobb veszélytől, az iskolába járástól. Szép jó napot kívánok! Ez mi? Piton, perna hajterek! Hogy az a 7x7 meggyőzős, szánkázó hátlatokon? Hát hová jöttek ti? Órára vagy randevúra? Se egy tankönyv, se egy füzet, semmi! Mit képzeltek magatoknak? Na jó, ide figyelj! Adja békén ezt az osztályt, mert a magyar amúgy is csak egy hobbi tantárgy. Igen? Hobbi tantár? Na hát akkor menjenek a hobbi tantárt. Az Isten megáldjon titeket, akkor lássalak, amikor három közepén. Moszkos diákhoz megkapni. Ne! Na, fogasztal! Vágd a helyet! És van. De! Az kevés lesz. Többet! Most! Ne! Gyönyörű! És
És azt nézzük, csak hogy ez. Aha! Egész jó. Milyen? Igen, most lesz ez. Az sok eltöltött matek ura. Nekem elég. Na, ezzel végeztünk. Gyere, végeztünk. Megköszönjön. Talos, segíts! Keri! Segíts, Léci! Vidd el. Na, Keri, most bejössz. Gyere! Ide ülsz. Kényelmetlen! Kényelmetlen? Igen, csak matekot Tovább, ezeket lehet valahogy kezdeni. tovább, alkut! Azt mondjuk a matekot ellenünk. El fogok menni a beszélni nehéz szakkörre és sakkörre is eljárok minden nap. Hova? Nem értem, mit beszélsz. Beszélni nehéz Hogy nem tudsz. és a kívánság, Lehet. engedjenek szabadon! Soha. Nem Nézzék a táblát! Mi van? Engedjék Gyere, el! Talos, gyorsan! Kereket! Ne az, engem! Gyere, hát gyorsan! Léci! Ez szerintem jó. Téged meg lehet! Apsisön rátok! Hova kerültem? Mit csináltok itt? Semmit, csak el vagyunk itt. És srácok, nem felejtettünk el valamit? A Krisi! Állj! Hát mit csináltok? Fejezzétek már be! Éj! Miért a saját méreteket szitjátok? Egy igazi kádi! Van még valaki? Mit akarsz még tőlem? Halló, a biznisz az meg lesz kötve, a bizniszsel nem lesz semmi probléma. Most ez meg lesz kötve. Hallod, várják, most van egy kis probléma, le kell tennem a telefont, hallod? Most menekülnem kell, na szevasz. Gondolkodj! Fiam, gondolkodj! Jó napot kívánok! Nemzeti Adó és Vámhivatal. Maga Korán Bence? Igen, én vagyok, de nem tettem semmit. Ezennel most letartóztatom önt illegális árucsempészésért és emberbántalmazásért. Jaj, ne! Segítség! Legtöbből nem bírok, tálos! Várj, Korán! Megmentelek! Ja Istenem, mi lesz így velünk? Hát a kárink! Nincs idő újat csinálni. Mit kezdjünk most már? Jaj. Tiszta ideg vagyok. Mit csináljunk? Szerintem talán meg tudjuk oldani. Meg tudjuk oldani. Az Isten vesz ilyen belőle Ágoston. Te jó éget. Mi lesz így? Hát szerintem adjuk el a szerveit a büféseknek. Biztos jó pénzt fizetnek érte. Egy-két ingyen hamburger tuti jól jönne.